Telefon. Sziasztok, ez egy focis kártya bemutató. Sziasztok, ez egy focis kártya bemutató. Csak túl elkapkodom. Bocsánat, hogy ilyen furcsa vagyok, mert nem olyan régóta van fent a csatornám. Ilyen pár videó már fent van azért, de nem olyan régóta van már meg ez a csatorna, hanem most kezdődött el. Már régóta nem csináltam videót, mert új videósok vagyunk amúgy, nem egy éve vagyunk csatornán, vagy nem tudom. Egy éve biztos, hogy fent vagyunk ezen a csatornán, és nem volt már videónk, és úgy döntöttem, csinálok ma 2 videót, az egyik már fent van, és csinálok még egyet, mert azban nem annyira látszódott a focis kártya. Szóval majd ugye megyek iskolába, ott cserélgetem ezeket a kártyákat, és ha lesznek újak, vagy mondtak egy újat, akkor ebből felrakom, ha lesz rá időm, meg ha nem felejtem el, de akkor mehet is a bemutatás. Van egy Lewandowski nagy kártyám, Harry Kane nagy kártyám, egy Benzema nagy kártya, várj, ez nem látszódott. Benzema nagy kártya, Liverpoolból a Szobó nagy kártya, ugye ez ilyen fajta nagy kártya, van ilyen limited edition Haaland, ez nagyon tetszik nekem. Na most jön a kis kártya. Hollow Giant Haaland, Top Master Haaland, Vini Junior, és egy Messi kupával, egy Invisible. Nagyon tetszik nekem, mert ilyen, nincs semmi baja, és ez az eredeti, főleg, hogy itt van a Courtois rajta, meg a Neymar, meg a Van Dijk, hát ez nagyon tetszik nekem. Messi, és van ilyen Golden Legacy, ami ilyen albumkártya, ha van ilyen albumod, akkor ez itt van rajta az albumod. Nem tudom, hogy mondtam már, hogy azért vagyok